1 deciliter langyos tejben 1 evőkanál cukorral felfuttatjuk az élesztőt. A liszthez hozzáadjuk a margarint, a tojást, a sót, a cukrot, az élesztős tejet, majd a tejfölt, és jól összedolgozzuk. Letakarva 1 órát kelesztjük. Lisztezett felületen 4 részre osztjuk, cipókká gyúrjuk. Egyenként 3 mm vastagságú körökké nyújtjuk, és 8 cikkre vágjuk. Lekvárral megkenjük, majd feltekerjük. A kifliket vajazott tepsibe tesszük. 180 fokon körülbelül 15 perc alatt készre sütjük, még melegen porcukorba forgatjuk.